Jó estét kívánok, ez a Magyarország élőben. A műsort korábban rögzítettük, pártpolitikáról lesz benne szó, ebben a különleges évben, amelyiket meghatározta a koronavírus. De még év elején a miniszterelnök évértékelőjében nagy hangsúlyt helyezett a családvédelem és a gazdaság mellett a pártpolitikára is. Röviden visszaidézzük, utána kezdünk. Nem dugjuk homokba a fejünket, látjuk, hogy az ellenzék már most készülődik. Fű, fa, virág, tücsök és bogár is bekerülhet a csapatukba, csak hogy visszakapaszkodhassanak a hatalomba. Már próbálgatják a közös szerelést is. Az eredmény még fele más, egészen avantgárd kombinációkat láthatunk. Alul kisnyilas gatya, fölül vörös mellény, rajta szivárvány színű kitűző. Erről eszembe jut, mit mondott a székely ember, amikor életében először látott teknős békát. Ez vagy valami, vagy megy valahová. Stúdióban pedig üdvözlöm Simicskó Istvánt, a KDNP és Kocsis Mártit, a Fidesz frakció vezetőjét. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Kinek van ma a magyar politikában országvíziója önök szerint? És a többieknek miért nincs? Pártot vagy szemét kérdez? Szemét. A miniszterelnöknek biztosan, ezt a legutóbbi uniós vitában is láthatta bárki, de ez látható volt még a járványt megelőző időszakban a gazdasági teljesítményen. Azért ne felejtsük el, hogy a járvány kitörése előtt a magyar gazdaság az uniós tagországok élvonalába tartozott a teljesítménye. Elmúlt 100 év, 10 legsikeresebb éve, ugye azt mondta a miniszterelnök. Így is mondhatjuk, de ha kisebb léptékben nézzük, vagy hogyha csak a 2018-as választások óta nézzük, azért a magyar gazdaság bővülése a 4-5% közötti sávban az éllovas volt Európában, a legjobbak közé tartozott. Ez persze a vízióhoz annyiban kanyarodik vissza, hogy a magyar kormánynak a politikája azért az egyik fontos pillére, inkább úgy fogalmaznék, az abban fogalmazható meg, hogy csak egy erős ország lehet, egy erős identitású, erős gazdaságú ország lehet sikeres az európai közösségben és a 21. századi kihívásokban is. De ide sorolom a családvédelmi intézkedések sokaságát, szinte felsorolni is lehetetlen, hogy mi minden történt a családok javára, hány döntés született meg, de nyugodtan ide sorolhatjuk a nemzetpolitikát is ebbe a csomagba. Tehát ha jövőképről, vízióról, erős országról, erős identitású nemzetről kell gondolkodni, és ezt tekintjük egy politikai víziónak, akkor szerintem a baloldali pártok ennek a nyomában sincsenek. Más kérdés, hogy nem is akarnak ott lenni. Ha egyetért Simicskó István, akkor miért nincs az ellenzéknek? Vagy a baloldali pártoknak, ahogy Kocsis Márti? Más világlátás és más értékrend és más következtetések, amelyeket levonnak a jelenlegi helyzetből, illetve a 21. századból. Tehát a globalizációt ők egyértelműen pozitív eredményként látják, az integrációt is. Alapvetően az a folyamat, amit a 21. században látunk, az egy felgyorsult intenzív változás, a kihívások évszázadát éljük mindenféle vonatkozásban, lásd migráció. Ugye ők úgy képzelik el a idézőben nemzetpolitikát és Magyarország jövőjét, hogy be kell hozni migránsokat, be kell telepíteni más civilizációból, más kultúrából, más vallású embereket, össze kell keverni mindent mindennel, legyen egy homogén emberiség, első lépésben legyen egy európai embertípus, aki elveszíti nemzetudatát és azonosságtudatát. Szerintem ez egy veszélyes irány, tehát ez, amit Máté mondott, valóban így van. Nemzetpolitikában nézzük meg az elmúlt 10 évben mi történt. Nézzük meg a kereszténység érdekében mit tett Magyarország, a magyar kormány. Ugye 3000 templomot újítottunk föl, vagy építettünk újakat. Tehát ez egy óriási dolog, csak az, hogyha a kereszténység történetében nézzük, ez is egy óriási dolog, hogy az Európai Unió, a nyugati civilizáció egyik fellegvárja, pontosan kezdi elveszíteni az identitástudatát, a vallási gyökereit, a kulturális értékeit, és kezd egy globális versenyben mindent átírni a gazdasági versenynek alárendelve, és föladja a saját nemzetudatát is. Jó, most egy széles horizontot nyitottunk. Egy pontosítást hagyd tegyek. A liberális nemzetközi világnak és a hazai képviselőinek is azért van víziójuk. Az, amit a frakcióvezető úr mondott. Csak más.
Csak a kérdés, hogy az hasznos-e Magyarországnak, jó-e Magyarországnak. Tehát ha az a kérdés, hogy van-e nekik víziójuk, van, de egy nagyon veszélyes és káros víziójuk. Viszont ez a vízió, ez kicsit olyan, hogy képes volt arra, hogy egyesítse az ellenzéki, magyar ellenzéki pártokat. Ugye néhány nappal ezelőtt kiderült, hogy nem csak közös jelöltekkel, nem csak közös miniszterelnök jelöltel, hanem közös listával is fognak indulni. Milyen feladatokat ró ez a kormánypártokra, és akkor most induljunk Simicsko Istvántól. Azt láthattuk szerintem az elmúlt időszakban, hogy a hatalomba való kerülés, a hatalom minden áron való megszerzése egyértelműen céljuk. Tehát ez mondjuk külföldi, nem politikai párt. Természetesen a többpárti demokráciában ez alapvetően így működik. Az a kérdés, hogy milyen eszközöket, milyen módszereket, milyen stílust alkalmazunk a hatalom megszerzés, és milyen értékrendet képviselünk. Hát mégiscsak egy pártnak kell legyen valamilyen fajta értékrendje. Mégiscsak egyfajta értékközösség is egy párt, hogyha az egy értékes és egészséges pártmozgalom. Tehát, hogyha nekem az a célom, hogy a magyar nemzetet megvédjem, megmentsem, értelmes jövőképet vázoljak föl számukra, és ez valóban a kárpát-medencei magyarságnak a megtartását jelent többek között is, és ehhez adunk gazdasági segítséget, családtámogatást, demográfiai programot és sok-sok minden mást, akkor ez szerintem egy helyes cél. Megtartani az őseink által, ránk hagyjuk hitet, a keresztény értékeket, mert minden civilizáció vallási talapzatra épül föl. Ha a vallási talapzatot széttöredezik, akkor az a civilizáció összeomolhat. Láttunk már erre példákat a történelem folyamán. Tehát ebben van szerintem ez egy korszak, amit a Fidesz-KDNP vezetése fölépített, miniszterelnök úr vezetésével. Akárhogyan is nézzük, tehát szerintem ezzel számolni kell. Ők látják, hogy ez egy sikeres kormányzás, látják azt, hogy a válságkezelésben is sikeres, nem csak a koronavírus járványban, hanem a migrációs válságkezelésben, vagy a árvízi védekezésben, a vörösiszap válságkezelésében és minden másban. Tehát az, hogy külföldről próbálnak segítséget keresni, szövetségeseket Brüsszelben és máshol, az országot megpróbálják lejáratni, számos fórumon és számos csatornán minden eszközt megragadnak azért, hogy folyamatos támadás alatt tartsák a kormányt és fokat, nem mondja, meg kell próbálni az eredményeket elvenni az ellenfelünktől, vagy legalábbis besározni. Hát ez egy politikai... Hát a politikai karaktergyilkosságokról már ne is beszéljünk így. Tehát van most egy ember maradt az ellenzéki oldalon. Ami nem sikerült Siffer Andrásnak, nem sikerült Bajnai Gordonnak, az úgy tűnik, hogy sikerült Gyurcsány Ferencnek. Igen, és itt hadd reagáljak az előbb feltett kérdésére. Én abban nem hiszek, hogy a baloldali pártokat a közös vízió hozta most egy tető alá. Hát nem mondja nekem senki, hogy a Jakab Péternek van bármilyen víziója, vagy a Kunhalmi Ágnesnek bármiről bármilyen víziója van. Tehát én ezt cáfolom. Őket egy dolog hozta most össze, a hatalom iránti oldhatatlan vágy, a hatalom megszerzésének a szándéka. Emögött nem egy közös vízió van, amivel mindenki azonosult. Víziója valószínűleg van a Gyurcsánynak, és akkor itt kanyarodnék rá a második kérdésére, illetve arra adandó válaszra. Neki van valószínűleg víziója, a többieknek vagy kevésbé, vagy egyáltalán nincs, viszont ez az a, szerintük ez az a modell, amivel ők a hatalmat meg tudják szerni, hogy utána mi történik, az jó kérdés, nyomokban már látni jó pár önkormányzatban, hogy milyen az, amikor ők közösen kormányoznak, de tény, ami tény, régóta mondjuk, emlékezzenek nyugodtan vissza, 2-3 évvel ezelőtt gúnytűztek belőle, kinevették mindig, amikor azt mondtuk, hogy a Gyurcsány az ellenzék vezére. Hát, hogy mondjam, mindenki saját szemében láthatja, hogy nem, az hagyján, hogy vezére, de a legmeghatározó figurája, aki egyébként a politikát is csinálja ott. Tehát nem egy felkent vezér, aki egyébként néha képviselheti őket, hanem maga az agyközpont Gyurcsány a bal oldalon. Tehát a hatalom megszerzése az ő szempontjából nem volt ilyen értelemben kérdés, mert ő volt már 3 évvel ezelőtt is az esélyes arra, hogy az élére álljon. 3 évvel ezelőtt nem látták veszélyesnek, most veszélyesnek látják Gyurcsány Ferencet? Kik? Önök. Dehogy nem, hát 3 évvel ezelőtt is azért mondtuk, hogy vigyázzunk, mert az egész mögött, az egész jó, folyamat végén most, az lesz, hogy Gyurcsány Ferencet visszakapja az ország. Most arra beírni látszik a munkája? Mindenféle közvéleménykutatások azt mutatják, hogy az önök népszerűsége csökken, amíg az egyesült ellenzék 2 vagy 4% jelen pillanatban a kormánypártok fölött szerintem, van. Bocsánat, csak egy félmondat, szerintem ne értékeljük túl azért ezeket a számokat, mert mit látunk? Van egy 13-15% körüli DK. Azért és ezzel a legerősebb párt a bal oldalon, tehát hogy mondjam, ne gondoljuk azt, hogy ez valami önmagában álló politikai kormányváltó erő, a demokratikus koalíció, és akkor ennél kisebb pártok összeadódásából, vagy összeadásával ők tudnak arra a következtésre jutni, hogy már majdnem fej-fej mellett állnak a kormánypártokkal. Egyébként egy fél időben vagyunk. Vezetés kommunikál. Hát kommunikálnak, igen. De egy ciklus felénél egy kormányzó párt népszerűsége a legalacsonyabb, ez egy politikai tény.
Én úgy látom, hogy nyilván, ahogy a frakcióvezető mondta, ez így helyes, Gyurcsán Ferenccel számolni kell, ez ténykérdés. Nyilván neki van víziója, és meg is van a taktikája és a stratégiája, hogy olyan szerezze vissza a hatalmat. A többiek ebbe beleálltak, tehát nyilván egyfajta haszonelvűség okán mögé felsorakoztak, és ez egyre inkább erősödik, hogy a választások közelednek. De ők valaki és valami ellen szövetkeztek. Tehát ők elsősorban önmagukért persze, hogy bejussanak a parlamentbe és hatalmi pozícióba kerüljenek, de Orbán Viktor ellen és a Fidesz-KDNP kormányzás ellen cselekszenek nap mint nap. Ez jól látható. Tehát minket meg a hazánk szeretete fűt, és ez visz előre. Tehát a hazánkért a nemzet boldogulását szeretnénk egyébként elősegíteni, és nyilván a járvány elleni védekezésben minél több embert megmenteni. De ezek a szempontok, ezek megkülönböztetnek minket szerintem jelentős mértékben. Kicsit olyan dolog ez egyébként, hogyha nem tudom én a sportból hozok hasonlatot, hogy mondjuk van egy 12 csapatos magyar bajnokság, ebben mondjuk van két csapat, akik összeálltak és együtt küzdenek, egy nagyobb csapat és egy kisebb csapat, ez a Fidesz és a KDNP, és van 10 másik futballcsapat, akik velünk szemben játszanak, és mindig velünk szemben szeretnének győzni, és összeálltak. Tehát le van egyszerűsítve ilyen szempontból. Ha az gólyaikat összeadjuk, akkor az lehet, hogy több lesz. Igen, de ezt majd a választók eldöntik. Igen, majd a választók eldöntik. Na jó. A győz az ellenzék 22-ben reális forgatókönyv, hogy felelősségre vonást fognak követelni. Már mondják is azt, hogy börtönnel fenyegetik a fideszes politikusokat, Fidesz közeli vállalkozókat. Azt mondják, hogy annak érdekében, hogy ezt meg tudják valósítani, Pólt Pétert például el kell távolítani a hivatalából. Azt is mondják, hogy új alkotmány kell, amihez népszavazást fognak leírni. Ha ezeket összerakjuk, ez mintha a jogállamisági keretrendszer meghaladása lenne annak érdekében, hogy felelősségre vonjanak. Tartanak ettől? Szerintem, hogy mit tesznek annak a jogi keretek, a jogi keretei egy kormányzásnak azok adottak. Tehát ezek most jól hangzó mondatok, hozzáteszem a politikában nem illő mondatok, főleg ilyen teljesítmény nélküli alakoktól, mint Fekete Győr András, aki a pártjának a jelentős része akasztást, vért és utcai vérfürdőt szeretne látni. Tehát majd kinövik, tehát komolyabb dolog azért egy ország kormányzása annál, hogy ilyeneket mondjanak. Az alkotmány módosítása, hogy mondjam, a parlament lehetősége mindig is az volt, ha nekik erre lesz lehetőségük, akkor ha a választók felhatalmazzák őket rá, akkor ennek nyilván semmi akadálya nincs. Minden egyéb közjogi rendszeren kívüli, vagy jogállami, vagy nem jogállami megoldás azért, az, hogy mondjam, én azt inkább kizárnám, én azt nem tartom kivitelezhetőnek. Hát hogyan? Mégiscsak van egy alkotmánybíróság, mégiscsak az Európai Közösség tagja vagyunk, tehát ezek inkább most politikai mondatok a saját táboruknak. A jogszerűtlenségnek és a törvénytelenségnek erre a talajára rámenni szerintem nagyon veszélyes, nem csak a magyar társadalmon belül indítaná komoly feszültségeket, hanem az ország határain kívül is. Én a fenyegetőző embereket sosem kedveltem, a fenyegetőzés általában a gyengeség jele, tehát szerintem a nyugodt erő számít minden helyzetben és minden esetben, és a tettek számítanak. Én azt látom, hogy az elmúlt 10 év, most már 11 lesz lassan kormányzása az egyértelmű minden magyar ember számára, ezt kell nekünk bemutatni, hogy igenis továbbra is bíznak bennünk, de még azért van addig idő, tehát, de az biztos, hogy a felelősség nagyon nagy mindannyiunkon. Szerintem nem szabad az ilyen típusú provokációknak odállni. Ugye elhangzott a Momentumnak a neve frakcióvezető részéről. Én azt mondanám egyrészt, hogy aki folyamatosan és rendszeresen olyan pártmozgalmat vezet, és rendszeresen fölhívja a figyelmet arra, hogy ne a határon túli magyar pártokra szavazzanak a határon túli magyarok, hanem a helyi román vagy bármilyen más szlovák pártokra, az önmagában milyen magyar érdekeket képviselhet majd a jövőben. Egyrészt, másrészt pedig utalnék vissza arra, hogy az igazi próbatétel egy kormányzásban szerintem mindig a válsághelyzeteknek a megoldó képessége. Tehát ki az, aki bajban segíteni tud az embereken. És azt kell mondjam, hogy az elmúlt időszak 2010-től folyamatos válságkezelésből áll szinte, hiszen örököltünk egy gazdasági világválságból adódó rossz magyar hozzáállást, egy rossz magyar gyurcsányi hozzáállást, amiben elolvosították az országot, majdnem tönkretették az országot. Nagyon-nagyon sok ember ment tönkre, a devizahitelesekre gondolok elsősorban. Ezt is a magyar kormány, a Fidesz-KDNP kormány hozta létre, vagy hozta rendbe. És ezt követően utaltam már Dunai árvíz, Vörösiszap katasztrófa, migrációs válsághelyzet, koronavírus járvány. Kire számíthatnak? Ez egy próbatétel minden ember és minden kormány számára. Karácsony Gergely pont azzal érvel, hogy önök éppen mondjuk az iparűzési adó lefelezésével azt a lehetőséget veszik el az ellenzéki politikusoktól, az ellenzéki önkormányzatoktól, hogy ők segíteni tudjanak. De bocsánat, az iparűzési adó vitához.
Egy nagyon fontos mondat. Pénzügyi segítségre a világjárvány kellős közepén nem a 100 milliárdos megtakarításon ülő Karácsony Gergelynek van szüksége, hanem a budapesti vállalkozásoknak és a budapesti vállalkozóknak, az embereknek. Mert mi történik? A kormány most azt mondja, hogy hagyjuk ezt a pénzt az embereknél. Karácsony Gergely meg fel van háborodva ezzel szemben. De hát hány és hány járulékbevételéről, adóbevételéről mondott le a kormány a járvány miatt, amit nem szed be, gondoljunk csak az elmúlt pár hónap gazdasági intézkedéseire, azért, hogy a vállalkozások túléljék ezt a járványt. Hát hogy gondolja Karácsony Gergely, hogy üldögél egy 150 milliárdos megtakarításon, amit Tarlóstól örökölt, és ebből egy fillért nem kíván még úgy sem átadni a budapesti vállalkozásoknak, hogy legalább nem szedi be egy-két hónapig tőlük az iparőzési adót, úgy, hogy szerencsétlenek nagy többség nem is tud működni. Hát ez egy embertelen, ez egy embertelen és bicskanyítogató hozzáállás Karácsonyék részéről, és két fontos dolgot mondott a frakcióvezető úr. Az egyik a provokáció. Tehát először is az országot a magyar baloldal tette tönkre, teljesen 2002 és 10 között. Ez az egyik. A másik, hogy ezeknek a követelőzéseknek, vagy fenyegetőzéseknek, amikre ön is utalt, esetleg akkor lenne alapja, hogyha lettek volna kedvesek a baloldali kormányzás idején, és ezek nem más emberek, ne értsük félre, a szocialistákat és az SZDSZ-eseket bármi módon számon kérni. Ezt az országot a Fidesz-KDNP hozta rendbe 2010-től, és azelőtt pedig a szocialisták tették tönkre. Tehát amikor definiálják azt, hogy ki miben hibás, akkor azért nem árt, hogyha vonnak majd egy reális mérleget is mellé, mert még a végén nagy baj lesz belőle. Beszéljünk a jövőről egy kicsit. A miniszterelnök úr azt mondta, hogy 2021 vége előtt nem leszünk túl a válságon. Amennyiben a járványügyi intézkedések, vagy az a kapcsolatos intézkedések ezt szükségessé teszik, önök meg fogják szavazni a különleges rendkívüli jogrendnek a meghosszabbítását, ugye most 90 napig szól. Eddig is mindig megszavaztuk, természetesen szükség van arra, hogy ilyen helyzetben, válsághelyzetben, járványidőszakban a végrehajtó hatalom, a kormány megkapja a szükséges felhatalmazást. Erről szól a különleges jogrendi szabályozás is. Ezt várják el az emberektől, hiszen az állami szervek, az államhatalom, tehát a kormányzat alárendeltségében működnek. Tehát az operatív törzs létrehozása, a népegészségügyi központ működtetése, az oltási terv elkészítése, egyáltalán a különböző kijárási korlátozások és egyéb más maszkhasználati szabályok, ezek mind-mind szükségesek és fontosak az emberek életének a megóvása érdekében. Tehát ilyenkor természetes, hogy a végrehajtó hatalmat kell feljogosítani arra, hogy végezze a dolgát, a feladatát. Az a dolga ilyenkor, hogy védelmezze az embereket. Ez egy fontos alapvető állami feladat. Ha nem adjuk meg, akkor nem tudja ellátni ezt a feladatot. Tehát nekünk biztosítanunk kell is biztosítani, és fogjuk a jövőben is a járványhoz szükséges parlamenti felhatalmazás, vagy a védekezéshez szükséges parlamenti felhatalmazás. Ez a rendje a dolgoknak. És nyilván beszámol a kormány, és folyamatos tájékoztatást ad a parlamentben is, és máshol is, hogy milyen munkát végez. Rájuk meg nem lehetett számítani. Tehát ez is ténykérdés. Tehát meg kell nézni az idei évben, mi történt a parlamentben. Az előbb említett maszkhasználati szabályokat nem szavazták meg. Amikor ugye a maszkhasználatnak a szigorításáról döntöttünk, de hosszan sorolhatnám a koronavírus elleni törvényt, a veszélyhelyzet meghosszabbítását, az égvilágon semmit. Rájuk az ország nem számíthatott járványhelyzetben, ez a helyzet, ez a tény. Mondok önöknek, vagy azt kérem önöktől, mondok három szót, hogy önök szerint melyik szó írja legjobban a 2020-as évünket? A nyonyóka, a libernyák, vagy a kamu videó? Hagyok egy pici időt. Nálam verseny van a libernyák és a kamu videó között. Hát ön szerint a... Szerintem a kamu videó leír mindent, ami ma a baloldal. A libernyák meg kifejez minden, jól kifejez minden baloldali politikust. Tehát az egyik a gondolatiságról, a másik meg róluk szól. A kamu videó talán annyiból jobb, hogy az egész év, az elmúlt évek is, meg a tavalyi önkormányzati kampány is, de ez az év teljesen az álhírekről szólt a részükről. Tehát simán elmondanak ma már olyan dolgot, amiről ők is pontosan tudják, hogy nem így van. A nyókának viszont van egy pozitív tartalma, mert ez mégiscsak a védekezésről szól, nem a védekezés megszervezéséről, az emberekről, a családok egyben tartásáról. Nekem is, ha szavazom kell, akkor a kamu videó inkább jellemző. Azért, mert ez azt mutatja, hogy a Gyurcsányi éra gondolkodásmódja abszolút nem változott meg, ami a baloldalt illeti.
Tehát akkor is álhírek, trükkök százaival próbálkoztak egy sikeres kormányzást felmutatni, miközben válságba és csődbe sorolták az országot, és ez ugyanúgy megy most is. Tehát a trükkök százait fogják legyártani. Látjuk azt, hogy milyen politikai performanszot alakítanak a parlamentben, ha a házelnök nem lenne olyan szigorú, és nem lenne következetes, akkor még tovább fajulhatnának a dolgok. Tehát látjuk azt, hogy folyamatosan ilyenekre készülnek, provokációk, trükkök, videók, álhírek. Nyilvánvaló, hogy ilyen lesz. Kampány durvább lesz. Milyen értelemben? Hát a lejáratás, az álhírgyártás, most nem szeretném a saját ügyeimet ide citálni, de most nyertem például pert egy ilyen álhírportál ellen, ahol már annyira gyalázatos és tarthatatlan álhíreket terjesztenek, egyébként a Facebook segítségével magas eléréssel teszik ezt, hogy ez csak fokozódni fog, és szerintem az egész kormányzás, elsősorban a kormányfő olyan támadás alatt lesz, ami ellen egyrészt nem tud védekezni, vagy nagyon nehezen, másrészt meg tele lesz az emberek feje álhírekkel, nem létező dolgokkal. Jól látszik, hogy már idén ennek a főpróbája volt a baloldal részéről. Az oltás ellenesség volt a másik főpróbája. Kocsis Mátének, Simicskó Istvánnak köszönöm, hogy itt voltak. Köszönöm szépen. Boldog új évet kívánok. Boldog új évet.